minden nőt átugorni. Mi az utókornak írjuk a krónikát, és az utókor a monogám királyokat szereti. Júj, nem szégyeli magát, lány után eskelődik. Csak a király akar bejönni. Csak a király. Most már örökké bántani fog a lelkiismeret. Megölöm ezt a nőrabló királyt! Ne bántsa. Jó. Van még 10 méter velence egy csipke. Vállalom. Összeállom. Lelő, felejem, felséget, mit csinált a vadászaton 3-tól 5-ig, 2 teljes órán át? Inkább ez már úgy is taradt. Mit csinált, felség? Elég! Te egyetlen királyasszony, Beatrix. Ez csak olyan költői kitalálás, felség. Alkalmat adunk Dóczy grófnak, hogy kibővítse hódításainak listáját Budától távol. Éljen a király! Mondja, uram, nem látta véletlenül errefelé Mátyás királyt áruhába? Ő felsége országjárása során örömmel állapította meg, hogy az ország közbiztonsága kitűnő. És milyen itt a közbiztonság? Kitűnő. Még arra is nekem kell vigyáznom, nehogy a király út közben egy trónörökös fattyút csináljon véletlen. Akit keres, az épp itt ül, az ott, a tollas kalapban. Nekem szép nők kellenének, érti? Szép nők, legalább 3. Nagy perna, Hajder, kegyelmet. Köszönöm. Felség, én tudom, hogy szeret a király szeretni. Elég volt! Erős senki! Kegyelem, felség, Dóczynak! Én tanúskodom, hogy ezek a nők egytől egyig tiszta hajadonok. De egyforma gusztusuk van.